Mi van? Nézd meg, mit tojt oda a nyuszi. Mit tojt oda a nyuszi? Csokit! Na hozd ide bele a vödrödbe. Jó. Na gyere, még keressünk, hátható, gyűjtsük tele azt a vödröt. Lebészek jönni? Gyere, segítek majd. Most vödör is van, de... Ja, na nézzünk szét erre is. Mi van itt? Mi van ott? Mi van itt? Játék. Játék? Tojás és játék van benne. Tedd bele és keressünk még, jó? Jó. Na hagyd ott a vödröt, míg lemászol, jó? Jó. Merre lehet még? Keressed mindenhol. Jó. Mi van itt? Mi van ott? Kidodada. Tényleg? Abba túró Rudi van. Kis persely, hunina. Kidodada olyat. Tedd bele a vödörbe és keresd meg mindent, utána fölbontjuk, jó? Látsz még valamit? Kidodada. Ó, azt a mindenit. Kidodada. Na most tedd bele a vödörbe, mert még van más is ám. Kidodada. Mati van. Más is van még. Tedd bele azokat a vödörbe, jó? Oda gyűjtsd össze. Ó, de ügyes vagy. Jó, Mati van. Keresd még, jó? Más is van még. Átta. Ó, mi az? Dino. Dino chips. Vödörbe. De még van más is szerintem, még meg kell keresni a többit is. Addig nem bontunk ki semmit. Addig... Akkor mit csináljunk vele? Fogja anya? Jó. Oké, de akkor nézd még szét, hát ha találsz valamit. Hozd a kis vödrödet. Nézd meg, Huni. Ott mi van? Nézd csak, ott mi van? Csak ide, azt tedd le. Azt tedd le, oda gyűjtsük egy kupacba minden. Ott még nézd csak meg, ott mi van a háta mögött is, a székben. Mi van itt? Nem mi van itt?
leteszem, menj hátra a fotel mögé, nézd csak meg mi van ott a székben, menj csak ott, bújj csak be. Erre gyere, mert itt is van. Oda, asztalra tedd le gyorsan, keresünk még. Jó. Jó? Jó. Dokibota, anya, dokibota. Oda, asztalra tegyük le, jó? Nézd Jó. csak, pakoljuk le. Jó. Gyere csak, nézd már én mit látok a fán. Nézd már, na hova tolt a nyuszi az orgona bokorra? Látod? Másik csokit oda tojta, de ott óvatosan. Mert köves. Óvatos. Dokibota. Jó, Amma. mindjárt kimegy. És ott mi van? Csak. Itt nézd csak. Mi? Ott mi van? Oda mi van le? Oda mit tolt a nyuszi? Mi az a kép? Ott mi? Mi az? Ott lett a földön. Mi az? Ott mi? Homokozóba van valami? Nézd csak bele a homokozóba. Katica! Játék van benne? És azt nézd meg, ott mi van? Mi az? Dömbi? Puff! Kutya? Mi? Csoki van benne! Jó, de még hozd ide azt a dörrit is. Ott mi a kerítéshez, menj csak oda a kerítés. Hát ha találtak valamit. Ügyes! Mindent megtalálta! Mindent megtalálta ez a legény. Úgy repül. Ki a doki?